Sziasztok! Remélem sikerült létrehoznom a kapcsolatot. Mindjárt megnézzük. Ja, úgy látom, hogy működik. Akkor most már csak megvárom, még többen leszünk. De lekivetköztem. Most érzem. Raklak titeket, így mondjuk. És akkor így eltérlek az eszközeim is. Sziasztok! Mindenkinek jól van. Most bejelentkeznem, sikerült életre hozni. Életre kelteni itt a kapcsolatot. Kicsit poroló dolgot csinálni majd. Illetve már a porolós részét én megcsináltam, de megmutatom majd, hogy mit fog készíteni. Sziasztok! Még egy picit várok, mert van. De szedettem. Ráállítom a köténykém. Megnyújtózkodásban. Na. Hát pótoljuk a múltkori elfeledett élő videót. Kicsit összekavarodtam a napokkal múltkor. Mit hangzik? Hát pedig valószínűleg ennyire maradni fog a visszhangzás, mert én itt lehakítottam teljesen. Talán egy kicsit. De nem, nagyon visszhangzik. Nem fogok tudni valamit kezdeni, mert ott levettem a hangot. Még esetleg nem tudom, hogy mikrofont tudok kikapcsolni, és akkor hát. Így. Most talán lekapcsoltam a mikrofont. Ne. Ezt még nem tudom. Ja, ezt is ki tudom. Vagy így esetleg. Most jó. Tehát akkor így most jó, most nem visszhangzunk. Igen, 2 mikrofon volt bekapcsolva. De ugye itt sajnos itt visszahallom, én is magam nem tudom lejjebb venni. Így jó? Most jó. Oké, jól van. Így jó. Rendben. Na, ugorjunk is neki. Sziasztok mindenkinek még, aki csatlakozik. Szóval egy tavaszi dekorációt ígértem, és tavaszi dekorációt fogunk készíteni, ilyen meglepő módon. Alaposan előkészültem hozzá. Nem mutatom, jó? Csinálni fogunk, illetve hát ez már kész. Kicsit lejjebb billentelek titeket, hogy jobban lássátok a kezemet. Tehát egy ilyen házikót készítettem, egy ilyen kis házikó formájú ládát. Nagyon szívesen majd leírom a méreteket, hogy ez mekkora. Ez egy 19 centi átmérőjű deszkából készült kis ládikó. Semmi extra dekopírfűrésszel kivágva. Én hóbiragasztót raktam ide az illesztésekhez, de szöget is, hogy mutatom? Tehát, hogy szögelve is van. Nem a legelegánsabb megoldással, szebb lenne, ha belül lenne ugye az alja, de egy vékony rétegelt lemezt raktam az aljára ajnak. Tehát még ezt lehetett volna professzionálisabban is megcsinálni, de szerintem arra, amire most használni fogjuk, ez így tökéletes lesz. Tehát készítettem egy ilyen kis láda alapot, ez maradékfából, meg lehet kérni a férjeket, hogy aki esetleg nem szeret fűrészelni, hogy a férjek legyenek kedvesek elkészíteni egy hasonlót, és akkor onnantól meg már a munka a tietek. Ez egy deszkából lett ugye összefarigcsáva. Na, ráadásul olyanból, amit egy kicsit reped is, úgyhogy mind a 2 oldalon van egy kis repedés, így féltem közben, hogy ez itt ne repedjen végig és jöjjön szét. Ezt a részét én előre megcsináltam, ezt a farigcsálást, mert azért ez nagy zajjal jár, fúrással farag, illetve fúrással nem, a dekopír azért egy elég hangos dolog, ugye? Úgyhogy én ezt
előre letudtam, meg az összekalapálást is, mert az is elég hangos, és akkor innentől jön ugye az izgalmas része, de ezt ti is el tudjátok készíteni otthon, magát a ládát, meg leírom, mondom a méreteket, hogy én hogy csináltam, hogy körülbelül arányaiban, hogy néz ki ez a dolog, és akkor mindenki el tudja készíteni, de hát nyilván ugye ezt lehet bármilyen konstrukcióba, bármilyen más arányokkal is meg lehet csinálni. Ebbe a ládába én most művirágdíszítést fogok majd készíteni a végén, de először megcsináljuk házikónak. Természetesen lehet ebbe élő virágot is tenni, tehát elkészíthetitek úgy is, hogy ez egy kültéri dekoráció élő virággal, hiszen ugye a pentának a festékei nagyrészt vízállóak, tehát hogy nyugodtan el lehet így is készíteni majd kintre. Ebben az esetben belülről vagy impregnálni érdemes a fát, tehát vagy lakkozni, vagy talán még jobb megoldás, hogyha megégetitek, megpörkölitek a belső részét, és akkor lehet bele ültetni élő virágot, és nyugodtan nagyon kis helyes lesz, illetve az is megoldás lehet, hogyha bélelitek belülről fóliával. Én ezt nem szoktam javasolni, pláne, hogyha kintre kerül, nyáron azért nagyon meleg van, ha éri a nap, akkor ez a fóliás dolog, ez nagyon be tud fülledni, úgyhogy inkább tervezzük úgy, hogy nem egy örök életű dolog, de egy jó pár évet kibír odakint, és akkor inkább ez az égetéses módszer belülre az teljesen jó. Vagy még azt is tudjátok, hogy leviasszoljátok a pentának a befejező viasszaival belül, az is valamelyest védi, és akkor nem fogja felszívni ugye a nedvességet, ahogy locsoltok, hanem tud majd ugye távozni. Na most, őt fogjuk akkor most megcsinálni először házikónak, és aztán, ha kész a festegetés, ajtó, ablak, egyebek, akkor utána be fogjuk díszíteni. Én felraktam ide föntre egy kamerát, és most megpróbáltam úgy bejelentkezni, hogy külön, tehát nem vendégként hívtam meg magam, hanem külön emberként léptem be a telefonnal is, úgyhogy remélhetőleg így nem fog akadozni. Kicserélem a képet, aztán majd meglátjuk, jó, hogy mennyire akad. Jó lenne, ha nem akadna. Lehet, hogy ezt az első képet meg is szüntetem. Picit megvárjuk, hát ha észhez tér, meg jó lenne, hogyha szépen befókuszálna, mert ez így elég homályos. Na. Nem annyira szép a kép. Jó, mindegy, itt hagyom a picikét kis képet egyelőre ott szembe, de hogy itt fogjátok inkább látni majd ugye nem tudom, miért csinálja ezt. Szóval itt fogjátok inkább látni, ugye, hogy hova rajzolom a dolgokat, de majd mutatom szemből is őket, jó? Kell nekem egy rotring toll, valami, amivel felrajzolom ugye a házikómra az ajtókat, ablakokat. Én most nem fogom nagyon túlspirázni ezt a dolgot, hanem kap egy ajtót, egy ablakot, meg mondjuk egy-egy ablakot a többi oldalra is, esetleg egy hátsó ajtót, tehát hogy ugyanaz lesz az eleje, mint a hátulja. De ezeket az ajtókat, ablakokat, ezeket meg tudjátok úgy is csinálni, hogy mondjuk egy külön kis deszkát fölragasztotok. Tehát lehet ez egy kicsit több dimenziós történet is, jó? Úgyhogy most itt nagyjából bemérek egy magasságot, mondjuk itt lesz az ajtó, 3-tól 8-5 cm széles, lehetőleg egyenesen lefelé szépen meghúzom. Csak így nagyjából, nem kell azért nagyon mérnöki pontossággal kimérni, bele is szaladtam, de itt fog futni. Nem nagyon nem jó ez a felső nézet, én úgy látom. Nektek is nagyon homályos, meg olyan rossz minőségű a kép? Vagy csak nekem tűnik úgy, hogy nem nyerő. Addig ide felrajzolok egy ablakocskát is. Hány centi lett ez? Ez is 5 centi. Ilyen nagy lelkű vagyok, jó nagy ablak. Legyen 4 centi, legyen egy kicsit kisebb. Ne legyen olyan óriási nagy ablak.
Most ezt inkább ilyen kis parasztház feelingű dolognak gondolnám. Jó. És akkor mondjuk legyen egy ilyen kis padlás ablak is itt fölül, mit szóltok. Ez csak egy kis 2 centis cukiság. Na, hol van? Lehet ezt kicsit precízebben is kimérni, én most csak így szemre nem viszem túlzásba a méricskélést. Azért rajzolom föl nagyon homályos, nem igazán. Jó, akkor átrakom szembe, jó? Akkor lássátok szembe, és majd mutatom így föl, mondjuk most még nem nagyon van mit látni, csak ugye bemérem, de majd amikor már festem, akkor már ezért jobban láthatóak lesznek ezek a kis ablakok, ajtók. Azt mondja, hogy kb. 10 centi magasságba raktam a tetejét az ablaknak. Hát akkor itt is kb. Ott legyen, ugye? De mehet akár 2 ablakocska is, én most csak egyet fogok. Azt mondja, hogy ez egy 12 centis fa, akkor 6 a közepe, és 4 centis az ablak. Akkor innentől idáig tart. Jó? 4 centit mérek lefelé is. Akár olyanra is meg tudjátok csinálni, mint a saját házatok. Oda rakni az ablakot, úgy felfesteni. Úgyhogy abszolút a képzelet szabhatát, kinek hány ablak, meg mi, hogy merre. Nagyon szeretem egyébként ezeket a kis házikós projekteket. Ilyen kis famunka dolgokat, bár ritkán készítek, de lehet azért szeretem nagyon, mert ritkán készítem. Jó, és akkor hátra, ez az eleje, hátra csinálok, csináljak még egy ajtót, vagy csináljak 2 ablakot? Csinálok 2 ablakot. Bár aranyos lenne ajtó is hátul, de igen, 2 ablak. Ennek most egy bejárata van ennek a háznak. Jó, 19 centi széles, nagyjából 18 egész valamennyi, akkor a fele az 9,5, ugye? Itt van, és akkor mondjuk így helyezzük el az ablakot viszonylag közel egymáshoz. Több idáig. Így. Jó, tehát szépen körberajzolgatom, és aztán utána fog jönni majd a festés. És azért rajzoltam így körbe, hogy ugye ahogy festem magát az ablakot, ne fessen majd be. Néztem, volt a kérdés, nem volt. Na most, hogy hogyan, miként festjük meg a házikót, ez abszolút szintén egy ilyen rajtatok múló dolog, ki milyen színűre szeretné, ki milyen anyaggal szeretné. Én lehet kőpasztával, vettem elő kőpasztát is, illetve dekorcsákikat, különböző árnyalatokat és akrilfestékeket, tehát ezt bármelyikkel nyugodtan meg lehet festeni. Ugye kőpasztával egy kőházat fogunk tudni belőle készíteni. Azt is lehet, hogyha például becsíkozzátok, bemarjátok akár egy ilyen
nem működő tollat például, ha fogtok, és vonalzót ráfektettek, és szépen becsíkozzátok, akkor lehet egy ilyen amerikai stílusú faházat is készíteni belőle, tehát tényleg a fantázia szabhat át, hogy miért készítetek. Én azt gondolom, hogy na milyen legyen. Az ablakok azok talán legyenek, most vagy zöld házikó fehér ablakkeretekkel, az is nagyon szép, vagy fehér házikó zöld ablakkeretekkel, az is nagyon szép, vagy fehér házikó barna ablakkeretekkel. Nézegetem a virágokat, amiket készítettem, rózsaszínes, zöldes, legyen zöld házikó fehér kerettel, mit szóltok. Azt szerintem szép lesz. Ja. Jó. Zöldnek nekem most az abszolút favoritom az oliva árnyalatú dekorcsáki, úgyhogy szerintem ezt fogom használni, bár nagyon szép, ide készítettem a country zöldet is. Legyen a country zöld, és lehet, hogy az ajtót le kellene majd az olivával, meglátjuk. Ezt nem használtam a country zöldet. Na, ezzel vagyok egyébként mindig bajba a színekkel. Melyiket használjam? Annyi gyönyörű árnyalata van az összes festéknek, hogy nehezen választom ki, hogy melyik legyen az, amelyikkel éppen dolgozok. És ráadásul harmonizál szinte mindennel, úgyhogy így nehéz. Na, most az előre felrajzolt ablakocskákat, ugye azt nem fogom kifesteni, csak körülötte, mellette. Alapozásra nincsen szükség ebben az esetben, én azt gondolom, mert hogyha vissza is csiszolom egy kicsit, az olivát, én is nagyon. Ha vissza is csiszolom egy kicsit, nekem nem baj, hogyha kilátszódik a fa alóla. Úgyhogy én most nem fogok erre alapozni, de lehet nyugodtan használni rá a dekorcsákihoz való alapozót, ha valaki szeretné. Lehet lábazatot is festeni neki, ugye? És akkor kihagyom szépen az ablakot, mert azt majd külön meg fogom festeni. Az ablakba lehet virágot festeni, lehet ragasztani is virágot, lehet spalettát rakni. Én most hoztam ide fa darabkákat még magam mellé, lehet, hogy vágunk rá spalettát, mit szóltok. Csak hogy egy kicsit izgibb legyen. Most úgy vagyok vele, hogy ezek a repedések és egyebek engem egyáltalán nem zavarnak, tehát nem baj, hogyha kiemelkedik majd a festés által, de ha mondjuk nagyon repett a fa, és nem szeretnétek, hogy ilyen maradjon, tehát hogy ezt takarni szeretnétek, akkor lehet nyugodtan valamilyen pasztás festéket, például a kőpasztával festeni, és akkor abban az esetben nagyon jól el lehet ezeket a kis egyenetlenségeket dolgozni. Jaj, de szép ez a szín is. Igen, ez szép lesz így, és akkor zöld, hát zöld lesz, az oliva zöld lesz a keret. Ilyen zöld orom hangulatú, bár azt hiszem, annak talán fehér volt a házfal, és csak zöldek voltak az ablakok, valami ilyesmi rémlik. Én nem is fogok szerintem ebből 2 réteget fölvinni most, mert nekem nagyon tetszene, ez egy kicsit ilyen ütött szokott házikó lenne. Úgyhogy csak 1 réteg festéket fog kapni, és egy picit meg fogom csiszolni. És természetesen zárni kell, ugye a dekorcsákinak a felületét az zárni kell, ha azt szeretném, hogy tartós legyen. Úgyhogy bár a viaszt nem vettem elő, de itt van mögöttem, úgyhogy majd viasszolni fogjuk.
És aztán az összes többi verzióban majd, amit az előbb elmondtam, tehát a fehérház zöld ajtó, zöldház fehér ajtó, és fehérház barna ajtó, és egyebek, mindet ki fogom próbálni szépen sorba. Már nem itt élőben, de majd szépen kipróbálom mindegyiket. Nagyon rákaptam az ilyen famunkákra. Van néhány raklapom, amit szét lehet szedni, és szeretnék belőlük ládákat készíteni, azokat viaszolni tervezem. Befejező viaszokkal szeretném majd a barnával és a fehérrel kicsit megdolgozni, és ilyen natúron hagyni őket. A lépcsőhöz tervezek belőlük készíteni ilyen virágládákat. Nézegettem ugyanis a különböző balkonládákat, műanyagot semmiképp nem szeretnék, viszont a kerámiák annyira húzós árba vannak, gondoltam, hogy nekem ez a faláda megoldás tökéletes lesz oda, ha már van hozzá a faanyagom. Na, egyelőre itt tartunk, így, meg így, de meg kell szárítanom ahhoz, hogy tovább tudjam csinálni, ugye nem tudom az oldalára fektetni, addig, ameddig nem száraz. Jöhet a hátulja, ide nem csináltam padlásablakot. Viszont a kis ablakokat itt is meghagyom. Hát, hogyha fal elé szánja az ember, akkor ezt a hátsó részt ezt elég simán lefesteni, akkor nem feltétlenül szükséges ide is ablakot rakni. De ha ablakközépnek vagy olyan helyre kerül, ahol több irányból látszik, akkor azért érdemes ide is egy kis figyelmet fordítani. Ne legyen nagyon egy síkú, egyoldalú. Szeretem a dekorcsákit ilyen famunkákhoz használni, mert ugye jó vastagon lehet kenni, jó vastagon lehet vele dolgozni, hiszen ugye visszább csiszolunk belőle, és így beül nagyon szépen a fának az egyenetlenségeibe, ez is. Meg ugye, ha pasztával dolgoznék, akkor az is. Sokkal szebb lesz a felület szerintem, mint akrilfestékkel. De például a mintázatot már nyugodtan. Téglamintát is lehetne. Így van, illetve lehet csak lazúrozni is bizony, tehát az is lehet. Például, amit mondtam, ugye, hogy így bekarcolgatni viszintesen, és akkor mondjuk egy fehér lazúrral megkenni, az teljesen ilyen amerikai faház hangulatú lenne szerintem.
Jó, egy kicsit ezt az oldalt is még megszárítom, hogy majd azt is le tudjam festeni. Addig lefestem fölül. Most ugye mondtam, hogy művirágot fogok belerakni, de ha valaki élő virággal csinálja, akkor itt ezt a háromszöget belül is érdemes itt is megkenni, mert ugye a föld az egyenesen lesz benne. Én most tűzőhabot így ferdé rakok. Washington DC. Hello! Grace, ha jól olvasom. Tehát, hogy akkor érdemes azt is lefesteni, mert ugye ott nem tudjátok így rakni a földet, csak síkba, hogy ott a kilátszó rész se maradjon festetlen. És mondjuk el tudom képzelni egy ilyen jól nyírható kis bokrocskát beleültetni, amit utána így vág is az ember ilyen kis házikó formára. Valami, ami gyorsan nő, és betölti azt a lukat. Most ilyen kis virágos mezős hangulatot gondoltam belerakni, de ilyen kis vegyes virágos tavaszit. Itt az ilyen nem túl szép illesztéseket, mindjárt mutatom, tehát itt oda mutatom, tehát itt a sarka, látjátok, hogy itt nem, a másik sarka, tehát az nem illeszkedik olyan nagyon szépen. Ezeket ki lehet esetleg pasztákkal töltögetni, hogyha valakit nagyon zavar. Engem kifejezetten nem zavar, tehát hogy én szerintem ettől csak még autentikusabb, hogy egy kicsit ilyen rozoga. De nyugodtan, tehát teljesen patentre is meg lehet ezt ugye szépen csinálni, hogyha valaki azt szereti, hogy ilyen kis szépen elkészített. Na, egyszer meg vagyunk, megszárítom.
Jól van, köszönöm szépen. Járok most az Opsiba rehabra. Aki nem tudja, annak mondom. Egy kis derékfájással mentem igazából. Második héten vagyok túl, és nagyon jó, és szívem szerint ebben se hagynám soha, annyira jó. Úgyhogy igen, jól van. Sokkal jobban van. Igazából nem volt vele semmi komoly baj, egy ilyen kis sajgás. De hát ugye, ha az ember nem kezd el időben foglalkozni vele, akkor a kis sajgásból lesz a kopás, és utána meg a mankó és a csípőműtét, úgyhogy igen, úgyhogy nagyon mázlista vagyok, hogy ezt most lehetővé tették, hogy én ide menjek, és nagyon jó. Na, egy nagyon picit meg fogom csiszolni, egy ilyen kis puha csiszoló szivacsal. De ugye ezt egészen durván vissza is lehetne koptatni. Én nem akarom teljesen visszakoptatni, csak olyan kis... Itt el van törve a szilárfámnak, én lehet, hogy ezt leszedem, és akkor ide még kenek mindjárt majd egy kis festéket. Inkább hiányozzon, mint hogy beleakadjunk. Oda még egy picit kenek. Vékonyabbik esetben. Úgyhogy nagyon... úgy mondta a férjem, menj, drágám, kényeztesd magad. Mondtam, hogy hát ha ez a kényeztetés, apa, hogy 2 órát gyógytornázok, meg 1 órát vízitornázok, de egyébként tényleg kényeztető, úgyhogy. És végig is ráérik megszáradni. Picit itt is megcsiszatolom, de itt csak azért, mert felszűröztem. Jó, még nem fogom leviasszolni, de azért ide készítettem már a viaszokat. Azt majd akkor fogom, amikor késznek nyilvánítjuk, akkor egybe leviasszolom az egészet. Na most az ablakokat, ajtókat szintén lehet ugye picit túltolni esetleg, tehát lehet 3D-diósra csinálni, lehet függönyt festeni bele, lehet bármilyen kis csodaságot csinálni hozzá. Én azt gondolom, hogy azért én most ennyire nem fogom túlzásba vinni, de például ezt ide vettem kézbe a Pentának a 3D lakját, 3D varnis, mert ezzel például meg tudjátok úgy csinálni az ablakokat, hogyha megfestettétek a kereteket neki, meg a hátteret bele mondjuk, hogy ezt szépen így eloszlatjátok rajta, akkor úgy fog kinézni, mintha egy üveg lenne az eleje. Jó, tehát ezzel is lehet, viszont ezt ha használjátok, akkor ezt úgy csináljátok, hogy meglakkoztátok, és maradjon így vízszintesen, mert ha felállítjátok, akkor lemászik róla a lak. Jó, tehát tessék így vízszintesen tartani, amíg meg nem szárad. Ezt szoktam használni egyébként a kézzel festett fapillangókhoz, biztos láttatok már kopogtatón ilyesmin. Ezekkel szoktam ugye ilyen zomenc hatásúra csinálni, de ez erre is nagyon jó, hogy ilyen ablak hatást, meg lámpa, búra például autólámpának, ezekhez nagyon szuper kis anyag. De én most ennyire nem fogom túlzásba vinni, mert aztán itt ülhetnénk holnap reggelig, mire minden megszárad rajta, úgyhogy én most csak simán meg fogom festeni, és akkor legyen az olíva. Az olíva, legyen az olívacsaj. Én ezt nagyon szeretem, ezt a színt. Ez gyönyörű. Bár mondjuk nagyon szeretem a tövist is. Ez egy kicsit sárgásabb, ugye? Szoktuk ugye ajánlani, hogy ne keverjétek egy készítményen belül a dekorcsákit és az akrilfestéket. Illetve
Én nem mondom, hogy egy készítményen belül ne, de mondjuk egymással ne keverjétek, mert ugye kiüti egymás jó tulajdonságát. De például most megtehetem, hogy egy dekorcsák is alapra akrilfestékkel ráfestek ablakkeretet és hasonlókat, tehát ettől nem lesz rossz. Annyi, hogy ugye amikor viasztolom, akkor az akrilfesték nem fog összekapcsolódni a viasszal, mert ugye ezt nem kell zárni, ezt fölösleges. De lehet, tehát, hogy nem ördögtől való dolog, hogy esetleg így felváltva, vagy hogy a kettőt együtt használjátok. Tény, hogy sokkal professzionálisabb, hogyha egyféle festéket használtok egy készítményre. Én nem szoktam ilyen profi lenni, én szoktam őket vegyíteni egy kicsit. Jó, most pedig rajzolunk neki egy keretet. Meg szeretnék neki zsalut csinálni szerintem az ablakoknak, az cuki lenne. Csinálom az akrillal. Bár imádom ennek a színét. De most annyi mindenen használtam, úgyhogy most használom az akrilt. Jó, tövis. Hasonló egyébként a dekorcsákinek az olivájához, egy picikét sárgásabb árnyalatú. Keresek egy viszonylag vékony ecsetet, mondjuk egy ilyen kontúrozó. Jó? És akkor hát itt a tetőben is van, szépen megrajzolom az ablakomnak a keretét. Ezt például egyébként poszkafilccel is meg lehet oldani, tehát hogyha valaki nem akar így nagyon festegetni, akkor ugye a poszkának a filceivel is nyugodtan lehet vele dolgozni, én nagyon szeretem azt is, van belőle vastagabb, vékonyabb, és teljesen kompatibilis ugye a pentás festékekkel, úgyhogy feliratot nagyon szeretek vele készíteni. De hát most kézzel festegetősen vagyunk. Nem ragaszkodom hozzá, hogy nagyon makulátlanul egyenesek legyenek, vagy makulátlanul egyformák legyenek ezek a vonalak, tehát lehet benne egy kis huncutság. Zöld ház, zöld ablakkeretekkel. Picit itt a kupakban már be van sűrűsödve a festék. Lehetne mindenkinek kiszednem, igaz? De hát nem menjen ez se kárba. Természetesen osztott üvegűt csinálunk, tehát kap középre is egy csíkot. Meg keresztbe is, bár igazság szerint most festés technikailag nem túl jól csinálom, mert ugye előbb kellett volna a hátteret festeni, és utána az ablakkeretet, de nem baj, jó lesz ez így is. Ajtófélfa. Egy picikét lehet vastagabb is. Megjöttek a gyerekeim a biciklizésből, úgy hallom. Jaj, nagyon helyes. Már most pedig még mutatom azért. Ilyen kis ciki. Pedig még hol a vége? Arra azért törekszem, hogy a két ajtófélfa egyforma vastag legyen.
Nem tudom, mennyire hallatszik bent, hogy a mama pöröl kinn a gyerekekkel. Nyitva van az ablak, aztán nem veszekszik, csak olyan temperamentumos, mint én. Vagy én vagyok olyan temperamentumos, mint ő. Jó. Na, így. Az oldalát is megfestem, és akkor még rakunk rá majd zsanérokat. Nem zsanérokat, de hogy is, zsalukat. Majdnem. Zsanérokkal is lehet egyébként zsalut, akkor nyitható, csukható lesz a zsalu rajta. De ennyire szintén nem akarok most belemerülni a dekorálásba. Azért maradjon időnk a díszítésére is. Nagyon cuki egyébként kövi rózsákkal is megcsinálni. Bár ott is szintén az a probléma, hogyha élő kövi rózsát akar például az ember bele, akkor ugye nehéz a földet úgy rakni, hogy kitöltse a házikó formát. Jó, picit rásztárítok, tudjam lapjára rakni. Kicsit vastagabb lett a keret, úgyhogy ide még hozzá kell pótolnom. Ezért csak szeppa egyforma. Vagy hát, ha nem is egyforma, de legalább azért nagyjából. Na most ugye azért nem viasszoltam egyből a dekorcsákit, mert akkor már az akril nem tudna olyan jól tapadni a viaszolt felületre. Szerintem kisebb probléma, ha kap viaszt az akril fölülről, mint hogyha frissen viaszolt felületre akarnék ráfesteni. Úgyhogy ezért inkább a végén viasszolom. Mi? Most lehet például ugye öntőformát kapni, sztempériás, azt hiszem, amin ajtók, ablakok vannak, azt is lehet rárakni. Tehát, hogyha valaki tényleg nagyon szépen szeretné, akkor lehet nyugodtan gipszből, vagy dekorkléből, vagy öntőporból lehet ráönteni ajtót, ablakot. És akkor azzal is lehet díszítgetni. Úgyhogy tényleg csak ki mennyire. Én szeretem az ilyen kis stilizált formájú kis házikókat.
De hát szuper jókat lehet látni, Pinterest tele van vele. Igazából bármelyik ilyen kis táblaházikót át lehet gondolni ilyenné, ugye? És mondjuk, ha az ember nem balkonládákat rakja terasztra, hanem ilyen kis házikókat sorba, milyen cuki lehet mindegyik másfajtára megcsinálva, mint egy ilyen kis utca, és végig tele virággal a teteje. Jó, na, ezt is megszárítom. És akkor a kis palettákat, hoztam ilyen kis fa darabkákat hozzá, amik lehet, hogy fűrész is fog kelleni. Megpróbálom elcsípni az ollóval, vagy snitzerrel elvágni, de lehet, hogyha nem működik, akkor lehet, hogy fűrésszel fogjuk. Itt le van kerekítve a vége. Vagy próbáljam meg ezzel a kis vékonnyal, csak ebből nem jön ki annyi szerintem. Ez méretileg tökéletes lenne. Ebből nem tudok 4-et, mert ebből nincs annyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 darab kéne, ugye? 2, 4, 6, hát egyikből se jön ki 10 darab, de nem, majd most akkor rakunk csak előre. Jó, akkor ebből rakok ide előre zsalut. Ha csak előre rakok, akkor vékonyból rakok, az lesz a jó megoldás. Na, vajon tudom vágni? Tudom. Így. Cuki, meg oda esetleg fölülre. Vagy még azt tudom csinálni, az is jó, hogyha ezt lefelezem. Megkarcolom inkább, mert no. Van kis kézi fűrészem, de kihagynám a fűrészelés részét. Köszi. Annyira nem egyenes egyébként, mint amennyire látszik, vagy amilyennek tűnik a képen. Nézzük a nagyobb ollómat hátra. Jó, ez iszi. Na, szóval, hogy ilyen kis keskeny zsalukat, ez is tökéletes. Cuki rá. Jó. Akkor többre is tudok. 3. Hát hátulra nem tudok most rakni, mert nincs itt nálam több, de ide tudok rakni, úgyhogy ide teszek előre. Ezt mondjuk én be is csuknám, ezt a zsalut, ezt a tetőtérit. Lehet a zsalut szívecskésre csinálni, ugye? Az is cuki. Tehát, hogy a közepébe esetleg fűrésztelni kis szívecske formát. Így. Ezt felragasztom, és akkor megmutatom, jó? Sima express ragasztóval teljesen tökéletes. Remélem annyi még van benne, mert ez már nagyon fogytán van. Na. De jó rá a hobbi ragasztó is. Picit nyilván tovább tart, míg megszárad, de tökéletes rá az is.
tehát ez abszolút a képzelet függvénye, hogy milyen kis kiegészítőket készítetek hozzá, raktok rá, érdemes van sok-sok képet nézegetni, mert nagyon cukik tudnak lenni, és akkor ezt majd még mindjárt meg is festjük mellé. Még egy ablakot be tudok zsalúzni. Jó lenne, legalább a zsalok egyméretűek lennének. Valahol van még ilyen vékony lapom elrakva. Majd a többire is fogok vágni később. Most csak erre a két oldal, ennyit készítettem csak ide. Jó nagy szabásszoló, ez mindent elvág. Így. Jó, mondjuk erre az oldalra rakok még, és akkor a többit meg majd pótolom, ha előkerestem a többi ilyen kis fabigyómat. Ez egyébként egy doboz, nem teatartó doboz, de olyasmi, tudjátok, mint amiben teafiltert lehet rakni. Ez egy ilyen doboz belső volt, ami nekem a dobozba nem kellett. És akkor kiszedtem, elraktam. Talán csoki volt benne, vagy valami ilyesmi. És ez ilyenre nagyon jó. Szia, Judit! Na. Egy kicsit megvetemítettem ezt a zsalút, úgyhogy ez nem akar felsimulni, de reméljük azért megfogja. Ragasztó, itt egy kicsit sikerült elferdítenem a fát. Ugye nem baj, ha egy picikét kifolyik, mert átlátszóra szárad, úgyhogy ez nem probléma. Jó, és még az ajtót akartam, én ennek most nem rakok keretet, meg nem rakom 3D-re, de egy kicsit bekarcolom, mondjuk ezzel a csavarhúzóval, hosszába. Nyilván ez puha fával könnyebb, hogyha puha fába dolgoztom. Kicsit keményebb a fa, akkor már nehezebb karcolgatni bele. Azt már csak így halkan jegyzem meg, hogy a régi halszálka mintát is bele lehetem karcolgatni. Kicsit a zsalut is megkarcsolom, azt meg ilyen viszintesen. Igen, sokkal egyszerűbb lett volna előre megkarcolni, mielőtt fölragasztom, de hát ebben mi az izgalom az egyszerűbben? Hát, hogy ezt a csalok és a snitzerrel fogom. Úgy is elmozdul. Belevágtam a vonalzómba. Vonalzó nélkül
Ezek úgyis olyan kis keskenyek, hogy nem igazán kell. Ne, azon egy kis keszekuta lesz a... Így van az ajtó. Leesett a csavarhúzó. Így mi. Szuper. Na, szóval ilyen. És akkor még megfestem ezeket is. Lehet, hogy az ajtónak egy ajtókeretet nem ártana csinálni, mert hogy az ajtó is zöld lesz, ugye? És akkor úgy meg... Ez elég magas. Elég magas. Lehet, hogy ebből... Úgy rakjam, hogy lássatok is, amit csinálok. Hogy ebből... Ez is elég magas. Ez is elég magas. Hát, hogy ebből csinálok egy ajtófélfát. Mert ez ráadásul azt hiszem törhető is lesz, mert ez fa. Na, így törik. Na, szuper. Így. Lesz egy ajtófélfánk is. Vetemedett és szuvas is. És minden. Ugye, hogy lefestettem zöldre. Nem baj. Legalább tudom, hova ragasztam, aztán majd lefestem zöldre újra. Express ragasztó. Picit rövidebbre kell vágnom, mert hogy a tetejére megy ugye keresztbe a ajtófélfa teteje. Úgyhogy ennek még oda kell férnie. Most jó a hossza. Jó. Ez egy kicsit kutya által megkapargatott ajtófélfa, kérem szépen. Megrákcsálta a kutyus. Levágom, és túl is lóghat akár, ugye, de nem nagyon akarom. Na, még egy kicsit. Szuper. Jó. Ajtófélfa. Na, ennyire díszítettem most ki, de mondom ezt mindenki, aki szeretné, ameddig szeretné, nyugodtan lehet több energiát is belefektetni. Még ennél. Most még lefestem a zsalukat, és akkor majd utána le fogjuk viasszolni, jó? Az egészet. Természetesen az a zsalu is zöld lesz. Ezt is lehet úgy, hogy előtte festitek, utána ragasztjátok. Mert hogy ennek mindennek van egy kicsit egyszerűbb, kicsit aprólékosabb módja.
megépíthetitek álmaitok házát. Vagy hát megfesthetitek legalábbis. És igen, lehet ugye téglázni is nyugodtan, itt írtátok. Tehát lehet téglamintás is nyugodtan a ház, ugye lehet kapni azt is téglamintájú stencilt, az is nagyon jó, csak ott annak a használatánál figyeljetek a méretekre. Tehát, hogy méretarányos legyen a tégla a házikóval. Nagyjából legalább méretarányos legyen. Sőt, az is jó, ha úgy csináljátok meg, hogy egy kis téglaminta és egy omladozó vakolat. Ilyen lett az eleje. Itt ezt az oldalát megfestem, a többit meg hozzá képzeljük. És majd ha vadásztam ilyen kis zsalut hozzá, akkor majd azt is még utólag fölragasztom. Na most ugye le fogom viasszolni, de ez az utólag fölragasztásban nem fog nagyon bekavarni, ha megvárom, hogy bekössön rendesen ugye a viasz. Jó, tehát lehet utána ráragasztani nyugodtan, csak meg kell várni, amíg már nem ilyen kis ragadós a felülete. Még az ablaknak a belsejét ki fogom festeni. Egyébként hagyhatnám így is, mert lehet bent fa burkolat, és akkor teljesen korrekt. Én egy kis fehérrel fogom szerintem, csak ilyen híga, mint hogyha egy függöny lenne az ablakba. Jó, mindegyikbe. És milyen cuki lehet mondjuk virágmintás kis függönnyel, vagy kockással. Jó, egy kis híga. És igen, amit mondtam, ugye, hogy érdemes először megfesteni a hátteret, és utána a keretet. De most áthúzom a kereten a fehér festéket, úgyhogy festetem újra a keretet. Mindig a fiam keresztanyukája jár ugye festeni, és ő szokta mindig mondani, hogy először a hátteret festjük, tehát hogy mindig a hátulról előre felé haladva festünk, soha nem az első, a legelől lévő dolgot festjük le. Csak hát ez át kéne gondolni, hogy mit akarunk festeni, ugye? Mindjárt mutatom, milyen jó kis fehér függöny van ebbe az ablakba. Fehér függöny. Ilyen kicsit becsíkozva, tehát nem telibe festem, hanem ugye picit hígabb a festék, és akkor így meghúzgálom a vonalkákat, és akkor ahol vizesebb, ott ugye terül jobban, ahol meg szárazabb az ecset, ott meg ugye úgy látszik, mintha hajlana a függöny. Egyébként így néz ki, mielőtt a keretet újra megfesteném. De ha egyből ezzel kezditek, még akár a ház falának a festése előtt, akkor az a jó sorrend, ugye? Mert
ez van legbelül, tehát elvileg ezzel kéne kezdeni, nem így menet közben bepingálni, aztán javítgatni. Én egyébként az ilyen kis házikóknak az ablakát általában sötétre szoktam. Nincs otthon senki, aztán annyi. Úgyhogy beszoktam festeni feketére. Ha nagyon valami olyasmi, akkor esetleg iszap szürkével. Tehát, hogyha nagyon világos a ház, vagy valami ilyesmi, aminek nagyon nem állna jól a fekete ablak, akkor azt iszap szürkével szoktam, de nem szoktam ilyen függönyös vagy világítóst. De szerintem ennek most nagyon jól áll. Ez a kamufüggöny. Jó, még rájavítok a keretekre. Még először erre. És akkor utána picit átviasszoljuk, és mehet bele a virágdíszítés. Egy macska árnyékát is be lehetne festeni az ablakba. És még az utolsó. Jó. Megszállítom, viasszalom, díszítünk. Lejtettem, gyere, igen. Montreal, hello! Azért az elejét, ha megnézzük, jól áll neki, egy kicsit foglalkozunk vele, nem? Tehát, hogy mondjuk ez sokkal látványosabb, ugye, mint simán csak fölfesteni a hátát. Úgyhogy érdemes rá tenni egy kis plusz díszítést. Ütött kopott a ajtófélfa, de nekem ez így tetszik, úgyhogy viaszok. Gondoltam, nagyon de még talán professzionális leszek, és húzok föl gumikesztyűt. Csak nem találom a gumikesztyűt, de itt van valami kisebb fajta, ilyen nagy sárgába szoktunk viaszolni. Mert hogy bemegy a körmöm alá, és akkor az kiszedhetetlen, én legalábbis mindig úgy járok. Úgyhogy érdemes gumikesztyűt húzni hozzá, nem akartok piszkosak lenni. De ez igazából a szuperüveggyantához használható, vagy használós, ahhoz szoktam ezt a gumikesztyűt használni, ezt a vékonyat. Viaszoláshoz inkább azt a nagy sárga takarítós kesztyűt szoktam, de most jó lesz ez is. És akkor úgy szeretek viaszolni, hogy vannak ezek az ilyen nagy
durva sörtéjű ecseteim. És akkor ezzel szeretem fölvinni, mert az viszonylag gyors, és kell nekem egy rongy is hozzá, ugye? Az meg itt volt mellette, ugye? Ebből mindjárt szappantok ide magamnak le egy darabkát. Mert, hogy ugye fölviszem a viaszt, és utána szépen visszatörlöm. És ezzel tökéletesen záródik a dekorcsákinak a felülete. Na, barna, átlátszó és fehér. Nem muszáj mind a három természetesen. Lehet csak barnával, csak átlátszóval, csak fehérrel. Viszont én szeretném, jaj, de nem mondom ki, de jó illata van, mert hogy ugye nem kaja, úgyhogy, de mondjuk úgy, hogy nem kellemetlen az illata, és ez egy teljesen jó dolog, mert legalább nem lesz büdös a lakásban. Egy festőkéssel kiszedek egy kis tálba, hát ez festékes, de már száraz, úgyhogy nem baj. Egy kis barnát, egy kicsit több fehéret, és egy kis színtelent, és én ezt össze fogom kutyulni, és ebből egy ilyen, nem szürkés, de egy ilyen kis piszkos viasz lesz. Nem finom. Jó illatú, de nem finom. Még egy kis fehér. Tehát ebből egy ilyen mászkulás viasz lesz. Ide kirakom előre, de pont kilóg a képből. És akkor ebből vagy ezzel a viasszal kicsit át törlöm ugye főként a dekorcsákit, de hát azért megmaszatolom jócskán a többit is. Nem muszáj, tehát az is bőven elég, hogyha a színtelennel vagy a fehérrel törlitek vissza. Én most szeretném, hogy egy kicsit piszkos is legyen ez a ház. Szegénykém. Tehát, hogy így a mélyedésekbe beüljön egy kis piszok, amikor már rég volt lefestve. Olyan kinézetűt képzeltem én el. És ugye ezért jó. Ha csak a barnával csinálnám, akkor meg már nagyon piszkos lenne. Úgyhogy ezért kapta a fehéret, illetve a színtelen is ugye egy kicsit higítja a színt, nem tudom szebben mondani, mint hogyha a szaturációjából lenne le egy picit, tehát egy picit higítja, oldja, egy kicsit tompítja, tehát nem tompítja, de na mindegy. Szóval jó neki, hogyha kap bele színtelent is. Egyébként nagyon jól kenhetővé is válik. Mindjárt megmutatom a különbséget. Nem tudom, mennyire látszik. Így az eleje és az oldala között. Tehát látjátok, egy ilyen kis szürkés árnyalatot kapott ezzel szembe, illetve egy nagyon kellemes sima felületet. Úgyhogy én nagyon szeretem. De minden oldalt lekenek természetesen. Kicsit az ajtó, vagy az ablak kereteknél férfáknál kicsit óvatosan, mert az még ugye nem biztos, hogy hát express ragasztó, de azért nem biztos, hogy még teljesen megragad. Na itt már kelhetem, mert itt már nincsen ajtóférfa, meg ablakkeret, meg zsalú, meg semmi. Egyelőre legalábbis.
Én imádom, hogy ilyen kis ütött kopott, mint itt oldal. Nem tudom, mennyire itt látjátok, hogy letört. Az alját nem festettem le, de azt is, hogyha ültetni szeretnétek vele, tehát élővirágot, akkor azt is mindenképp érdemes kezelni, hogy az se korhadjon el, akár ezzel a lepörköléssel, akár festékkel, akár viasszal. Jó, tehát érdemes kezelni majd. Esetleg. Itt a teremet is, ugye ez is dekorcsákit kapott, úgyhogy. Írni. Jó. Ezt ugye el tudom tenni egy tégely, de ennek semmi baja nem lesz, ez itt nagyon szépen elhasználható még később. Az ecsetből pedig én annyit szoktam csinálni, hogy eldörgölöm. Ha nincsen viasz, akkor lakkozni is tudod, az is egy jó megoldás, hogyha bármilyen lakkod van otthon. Az a lényeg, hogy egy fedőréteget, egy záróréteget kapjon. A viasszal nagyon szép, tehát érdemes beszerezni legalább egy, lehet egyébként kis tégellyel is kapni, tehát akár ezekkel ez például, mondjuk aztán most már ezt a méretet megszüntette a Penta, de ekkora méretbe lehet kapni, ez az umbra, ez a transzparens, tehát ez az átlátszó, és van ugye a narancsolajos, az is ilyen picike, de most már szerintem a transzparens is ilyen pici lesz, ez a 30 millis, én úgy tudom, hogy megszüntették, úgyhogy ilyen picikébe is lehet kapni, nem csak nagy befejező viaszba, de lehet nyugodtan lakkal is zárni a felületet, tehát az is jó. Illetve, hogyha eleve akrilfestékkel festett például, és nem dekorcsákival, akkor nem kell viasszolni. Tehát, hogyha csak akrilfestéket használtál rá, az akrilfesték nem igényel ugye zárást. Jó, tehát ezt meg jól kidörzsölöm, és akkor ez így később is használható lesz. Egy picit megkeményedik, de azért nem olyan vészesen. Na, gumikesztyűle. És akkor én azt gondolom, hogy ezt most ennél tovább nem spirálzom, lehet még kis kulcsjukat rakni rá, egy kis párkányt, kis virágot, kis biciklit alátámasztani, kispadot, bármit, tehát kinek milyen ötletei vannak hozzá, azt nyugodtan meg lehet valósítani, de én most inkább bedíszítem. Jó? Majdnem 2 tűzőhabot föl fog venni. A jó kis kenyérvágó késemmel mindent lenyesem a felesleget. Hát, hogy még ez kevés lesz. Igen, még nem fér bele. Mennyit kell még egy kicsit. Hát így se. De így belefér, szuper. Így. Ha művirágot akarunk belerakni, akkor ugye így ki lehet szabni esetleg bele a tűzőhabot, de ezt még egy picit én rövidebbre fogom itt vágni fölül. Azért, hogy egy kicsit beleüljön a virágocskán így. Jó? Tehát, hogy hagyok neki kicsit nagyobb teremet, hogy bele tudjam nyomni a virágot. Na most, ha nem egy ilyen nagyon patent házikó formájú díszítést akarunk rá csinálni, hanem mint esetemben most virágosat,
akkor egy dologra nagyon érdemes figyelni, hogy tartani kell a függőlegest, jó? Tehát bármit raktok bele, felfelé nézzem, mert minden arra nő. Ha így fognak állni, az nagyon bután fog kinézni. Jó? Tehát fölfelé álljon minden. Hoztam egy csomó mindent ide. Ilyen kis réti nyúlherét. Lehet, hogy lesz, amit majd megflokkolunk. Hoztam ilyen kis bogáncsot. Én ilyen mező hatásút szeretnék csinálni most. Hoztam ilyen kis bogyókat, meg még egy csomó hasonlót. Szépen elkezdem tűzgélni, jó? És akkor majd mindig mondom, hogy éppen mit sikerül beleraknom. Kiveszek egy adag drótot magamnak, mert ez jó, ha van kéznél, ha tűzni akar az ember, és egy kis csípőfogó. Jó. Na. Ez nem olyan vészes. Ami nagyon műanyag, azt meg szoktam ugye flokkolni. Lesz olyan, amit megflokkolunk. Lehet ragasztani is bele, de azt is lehet csinálni, hogy csak szimplán fűzzük. A lényeg az, hogy nagyjából fölfelé álljanak, ugye, amit bele akarok rakni. Most lehet, hogy lesz olyan is, hogy ezt én nem is drótozom, vagy szedem le, hanem így a szárral együtt bele tűzöm. Próbálom úgy tűzni, hogy majd ti onnan lássátok. Ha már ez a felső kameraállás nem nagyon akar működni. Ilyen kis tömegecskéket fogok belerakni, egy-két kis kupacot. Tényleg, minthogyha a mező szélén nőttek volna, olyat szeretnénk. Igazán nagyon szívesen a választ. Az a jó egyébként, hogy ezt mondom, tehát tulajdonképpen bármilyen festékkel le tudjátok festeni. Tehát nem csak a dekorcsákival, hanem akár az akrilfestékekkel, akár a vizes zománc festékekkel, akár pasztával, tehát nem kell ragaszkodni ahhoz, ahogy én készítettem most, vagy amivel most én készítettem, hanem nyugodtan el tudjátok készíteni a saját verziótokat. Tudtok azzal dolgozni esetleg, ami van otthon. De egyébként, hogyha van otthon dekorcsáki, akkor én azt ajánlom, hogy ahhoz mindenféleképpen érdemes beszerezni egy viaszt, mert az azzal az igazi. Nem próbáltad, az azzal az igazi. Jó, egy kicsit ebből, egy kicsit abból. Egy kis bogán. Lehet ugye ragasztani is bele nyugodtan, hogyha valaki szeretné, de így tűzve is teljesen tökéletes. Aztán itt vannak ezek a... Na, ezt muszáj vagyok ragasztani, mert ez így már azért nekem egy kicsit ide hosszú. És ezt úgy fogom tudni a legjobban megoldani, hogyha előszúrok a pisztoly hegyével, mutatom idefelétek, függőlegesen belenyomom, és feltöltöm a lukat a látom patronnal. És akkor ebbe a lukba szépen beleállítom a kis bogyóimat, tehát így tudjátok szépen tölteni.
Kisebb, nagyobb, alacsonyabb. Kevesebb, több. Kupackákat készítek vele. Ide is, oda is rakunk. Ezt ide be is tudom így, ahogy van, ragasztani a fal mellé. Valamiért nem akar a pisztolyom jól viselkedni. Én mindjárt meggyőzöm róla. Csinálja a dolgát. Jó, aztán készítettem ide ilyen sárga kis cukikat. Ezen egyébként ez a fajta zöld is nagyon aranyos, úgyhogy abból is vágok le. Páfrány leveleket most egy kicsit mellőzöm, mert én azt ide nagynak találom. De ezt a kis kereklevelűt, ezt lecsípkedek egy párat. De tulajdonképpen bármilyen zöld megteszi, ami van esetleg otthon. Ebből is kiveszem a virágocskát középről. Nagyon kevés művirágot használok egyébként úgy, ahogy egyben kínálják. Mindig darabolok, szabok, kiszedek, átteszek. Igen, ez egy rossz beidegződés egyébként, hogy a szárat ragasztózzuk. Nem jó dolog a szárat ragasztózni, mert ha a szárat ragasztózzátok, akkor utána nem lehet beledugni, hiszen ugye a műanyag szár olvad a ragasztótól, és aztán meg nem lehet beledugni a készítménybe, úgyhogy inkább a tűzőhabot érdemes ragasztózni. Ilyen kis sárga tömeget ide előre. Ez talán annyira nem. Így ugye hosszúak a levélkék, de nyugodtan tudom kurtítani őket, akár teljesen szintekre levágva, és akkor úgy már nagyon jól lehet majd használni. Ugyanezzel a technikával, hogy ugye belenyomom a hegyét, és úgy ragasztom be. Ezek a kis szöszösek, fogalmam sincs. Műnövény is nagyon jó poffa volt, és azért vásároltam belőle én is, de nem volt neki konkrét elnevezése, csak ilyen kódszáma, mit tudom én, BT216-os, tehát hogy nem egy növénynek nevezték el, hanem csak egy ilyen kis rendelhető kódszáma volt. De nagyon kis cuki. Mindig szoktam lesni, hogyha van valamilyen kis újdonság, ilyen jópofa kis zöld, amit lehet használni. Ami olyan egyébként, ezt meg leszoktam a Plantnettel olvasni, és akkor én már úgy rakom fel a webshopba, hogy a Plantnettel meghatározott név alapján, hogy utána lehessen keresni. De a nagykerekben legtöbbször csak ilyen humbuk neve van. Nem egy
pláne ezeknek a kis kiegészítő zöldeknek, ezeknek nem nagyon szoktak nevet keresni, hanem csak valami kóddal ellátják, aztán na, alakul a kis tetőmezőnk, háztetőmező. Ez is nagyon cuki, ez egy ilyen kis zöld, virágos pókháló, legyen pókháló. Ennek ugyanez egy picit hosszabb, mint a többi, de nem bánom, mert annyira nem vészesen hosszú, és szerintem nem fog nagyon kitüremkedni itt a dekorból, tehát annyira pont szabad neki, amennyire kimagaslik. Leesett a pisztolyom. Nem itt szoktam egyébként ülni, csak ugye most rászoktam erre, vagy próbálok rászokni erre, hogy itt élőzzek, mert hogy sokkal jobb a háttér, mint ahol én ülök. És így nekem most jobbra kevés, ugye az asztal, én ide jobbra szoktam mindenféléket pakolászni, de hát így most nem tudok, mert itt jobbra nincsen nekem már hely. Ugye azért néha így lepottyam ez az asztalról mellőlem. Jó. Na, ez például cickafark. De szerintem ez olyan is, mint a cickafark egyébként. Mondjuk azt hiszem gyárinak ennek se ez a neve, hanem én neveztem el cickafarknak, mert hogy teljesen olyan, mint az igazi kis mezei cickafark. Látjátok, hogy ahogy nagyjából nem egy helyre teszek csak valamit, hanem hogy több helyen próbálom elhelyezni, mondjuk a sárgából csak egy helyen van, de ugye, hogy visszaköszönjön máshol is. Ugye a mezőn ugyanígy van, hogy nem csak egy helyen nő egy kővirág, hanem azért elszórja a magját, kicsit odébb is nő. Ezt próbálom most ugye megjeleníteni itt a kis háztetőn, hogy ilyen kis csoportokba jelenítem meg ugye a növényeket. Hívni. Aztán hoztam ide ilyen kis hambasbukszos. Én annak hívom. Ezt is rakhatunk, illetve ilyen kis bogyóst. Ezt mondjuk egy helyre tudom, mert ebből egy darabon van, de nem baj. De mielőtt a bukszust raknám, hoztam ide még valamit, igen. Ilyen kis rózsaszínes rezgőt, ez is helyes szerintem. És ugye mindent, ahogy mondtam az elején, mindent úgy rakok, hogy felfelé törekszik. Felfelé néz ugye a virágzata. Itt a szélénél lehet egy picit csalni, és itt hajolhat egy kicsit ki, de nem nagyon. Jó, tehát azért a szélénél is inkább igyekezzünk fölfelé törekni, tehát egy nagyon picit ráhajolhat ugye ide a szélére a tetőnek. De azért többségében inkább felfelé nézzenek azok a virágok. Ugyanis mindegy, hol nőnek a virágok, ők mindig az ég felé igyekeznek fordulni.
mindig ugye a nap felé tartják magukat. Kivéve például a kis Mai Tai genomom, az bólogató, tehát lefelé néz, de hát vannak ilyenek nyilván, de azért a többség ez mindig fölfelé törekszik. Van ilyen cuki kis pici rózsám. Ez is bele mennyi? Nem, ez annyira nem tavaszi, nem? Ez inkább már nyári a rózsa talán. Viszont van ilyen kis lilás bogyós, ez bele mehet. Mondjuk ide. És jó, vegyesen kitöltöm, de az is helyes lehet egyébként, hogyha például nem virágokat tesztek bele, meg nem kövi rózsát, hanem csak simán mohát a tetejére. Az is kedves. Egy kis cuki, nem? Egy kis mező lenne a ház tetején. A West End jött róla eszembe. Ott van ugye növényzete. A felső teraszon. Jó, van ilyen kis kristályvirágom. Ebből is vannak különböző színűek. Nekem most a fehér az abszolút kedvenc. Ez már jól telít egyébként, tehát ennek most olyanokat keresek, ahol tud is helyet foglalni magának. Ennek azért már van egy terjedelme ugye a fejének. És például ez egy olyan virág, ami elég műanyag. És ahhoz, hogy ez ne legyen ilyen műanyag, ezért meg fogjuk a közepét flokkolni, jó? Úgyhogy ezt meg fogom mindjárt mutatni, hogy szoktam az ilyen nagyon műanyag virágokat kicsit átalakítani. Kicsit használhatóbbá tenni, nagyon kis kedves. Kicsit minőségibbé varázsolni. Ugye beküzdélem, és akkor utána megmutatom, hogy ide is rakok belőle. Na, ehhez, hogy ezt egy kicsit kikopozzuk, ide készítettem a Decor Tacky Glue-t. Ezeknek a kis fehér virágoknak a közepét tiszta ecsettel, de csak azért tisztával, hogy ne legyen vizes. Meg ragasztózom kicsit itt a porzóját neki, tehát mutatom közelebb, ott a kamera, tehát ezt a kis középső részét, ezt itt, azt a picit megkenem. Magát a szirmokat nem, csak itt a porzó közepén. Illetve a szirmoknak a tövét még mondjuk. És ha ez megszáradt, akkor meg fogom flokkolni, jó? Igen, az is jó pofa, hogy kis kavicsok legyenek.
között. Az is nagyon aranyos. Én kőmuhát fogok belerakni, mert én szeretem, hogyha mindig van valami kis természetes alapanyag benne. Úgyhogy kőmuhát azt mindjárt fogok bele vigyeszteni. Csak még előbb körbe ragasztom. Még egy kis zöldet rakok. Itt már most nem is a tűzőhabhoz ragasztok, hanem csak így bedugom oldalról, mert hogy itt szeretném, hogyha a háztetőnek itt ugye ezen a részén is egy picit ráfeküdnének a virágok. Úgyhogy ezt most tulajdonképpen csak így a házfal tövéhez, vagy igen, tehát a házfalnak az oldalához, tehát ide belülre ragasztottam. Nem kifejezetten a tűzőhabhoz, ugye picike rövidke a szára, ide is vigyeztek egy párat, kicsit kifolyjon innen a zöld. Akkor akár ennek a lila bogyósnak a levelei is alkalmasak erre, azt is nyugodtan be lehet ragaszgatni. Ugye ezek már azok, amik nem felfelé törekvő növények, hanem ugye talajtakarók is, talajon kúszó növénykék. Ilyen is mehet bele nyugodtan. Na, mit rakjunk még? Ó, igen, hoztam ilyen kis kócos zöldet, ez is nagyon aranyos. Ebből is lehet úgy rakni, hogy egy picit így kilógjon, mint ha valamilyen kis futónövényke lenne. Illetve hoztam rendes futónövénykét is, szőlőlevelű borostyánt. Mindjárt mutatom azt is, hogy ez milyen. Nagyon helyesen lelóg. Ugye ez a mezőnek a legalsó szintje, a talajtakaró réteg. Ami a kimagasló kis növények árnyékában szeret pihenni. Is mutatom. Ők már ugye nem fölfelé törekszenek, hanem pont, hogy lefelé folynak egy kicsit a házfalon. A vadszőlő. De még a másik, ez hajaz a vadszőlőre, nézzétek csak. Nagyon kis cuki, ilyen kis szőlőlevelű borostyán, én úgy nevezem. És akkor ebből is vigyeztek be egyet-kettőt, ez akár le is futhat ugye a házfalon nyugodtan. Keresek neki még helyet.
azt hiszem, hogy ezt egy darab dróttal is odafogatom, mert nem nagyon tudom ugye már a tűzőhabhoz, hogy oda vigyeszteni, mert azért sok minden van a tűzőhabba. Úgyhogy ebből egyet-kettőt még ide berakok. Még ide előre is rakunk egy kicsit belőle, de csak nem nagyon kis helyes. Ha esetleg nem összepasszolóak a növénykéitek, akkor nyugodtan tudjátok őket akrilfestékkel, bársonyporral, bármivel kicsit összehangolni. Erre érdemes odafigyelni, meg energiát belefektetni, mert nagyon sokat tud számítani az, hogyha a színeiket, a textúrájukat kicsit összehozzátok, és nem utolsó sorban sokkal élethűbbnek is fog hatni az egész, hogyha nem mindegyik ilyen műanyag hatású. Hát ugye jól áll nekik, hogyha meg vannak festve. Jaj, belém akaszkodott. Még ide egy ilyen kis réti nyúlherét még beragasztok. Itt még látok egy lukat. Még egyet. És akkor a virágdíszítés ez tulajdonképpen kész, de lehet ugye belenyugodtan még egy kis izlandi zuzmót tenni. Ezekből csak ilyen egy-egy kis csippentésnyit ide-oda, főleg ugye így a széléhez a tetőnél. Itt egy ilyen kis mohás valami indult volna el rajta. De nyugodtan visszaköszönhet belül is, tehát hogy a belső részre is lehet tenni, hogyha valahol nagyon lukacsosnak látjátok. Nem teszem végig a peremet, hanem csak ahol kicsit üresebbnek érzem, oda rakok egy picikét. De nem ragaszgatom végig teljesen a peremét, mert akkor ugye kapna egy gallért, és az nekünk nem jó. Nem egy gallért rakunk, csak egy kicsit kiegészítjük a virágokat, egy kicsit természetesebb alapanyagú hozzátevővel. Jó, na most a kristályvirágok közepét, amit megragasztóztam, az most arra megszáradt szépen, és én ide készítettem egy ilyen kis csőrös üveget, aminek le van vágva, vagy tégelyt, aminek le van vágva a teteje. Ebben zöld színű bársonypor van, általam kevert árnyalat, a pentalt zöld, sötétzöld bársonypor és sárga. És ilyen kis, nem tudom onnan lett, de látjátok, ilyen kis prüsszmögő mozdulattal. Igen, mutatom úgy, hogy ti is jobban lássátok. Tehát ilyen kis prüsszmögő mozdulattal be szöszölöm, és lefújom róla a fölösleget. És sokkal természetesebb hatása van, nem olyan nagyon műanyag így a felülete, mint ahogy eredetileg volt.
Na most még ahhoz, hogy nekem ne legyen olyan nagyon művirágos, én nagyon szeretem ezt a kőmohát használni. Ez egy ilyen kis kócos, száraz anyag, de egyébként nyugodtan száraz virágokkal is meg lehet ugye ezt csinálni, szárított virágokkal. Ebből még egy ilyen kis kupacot én belevigyeztek, amit így hagyok elfutni a virágok között. Akár mint egy gyökérzet, vagy mint is száraz gallyak. Ugye egy nem annyira rendben tartott mezőn, ez teljesen elfogadható, hogy van ilyen kis szárazabb valami benne. A készítménynek pedig kifejezetten jót tesz, ha nem csak művirág van benne, hanem valami szárított növény is kerül bele, vagy termés, vagy bármi ilyesmi, mert ugye egy kicsit életre kelti azt a sok műanyagot, tehát a textúrája egy pici életet visz bele, úgyhogy én nagyon szeretem vegyíteni a kettőt. Önmagában egyébként a száraz virágos készítményeket én annyira nem szeretem, tehát ami csak száraz virág. Nem érzem talán elég modernnek, hanem nekem kicsit olyan nem tudom, olyan réginek tűnik, úgyhogy azért nem annyira. Hát ugye a szárított növény habitusából fakadóan van ez az érzés, tehát azért mégiscsak egy elszáradt virágról beszélünk. Úgyhogy a csak száraz virág, vagy csak száraz virágosok nekem annyira nem. Viszont a csak művirágos sem, tehát hogy azt se szeretem, amikor semmi természetes alapanyag nincs benne, így vegyesen nekem ez így a tetszetős. De hát kinek mi természetesen, tehát van, aki nem szereti a száraz virágot, mert nagyon könnyen porosodik, és nem jól takarítható. Van, aki a művirágot nem szereti, ugye, mert hogy műanyag. Nagyon érdekes, hogy például nem akarok műanyag balkonládát, de művirággal nincs semmi bajom, nem? Hogy ilyen érdekes az ember. Van, amiben kifejezetten hidegrázza a műanyagtól, valamiben meg nem zavarja. Na, hát nagyjából így gondoltam én ezt a mai alkotást. Még egy-két ilyen kis kupacot rakok bele. Nagyon kíváncsian várom, hogy lesz-e, aki nekiveselkedik és elkészíti. Szeretettel várom vissza a képeket a Pentart Dekor csoportba, hogyha valaki neki áll elkészíteni a saját verzióját, akár élő virággal, akár művirággal. Még ezeket elrakom a kezem ügyéből, és akkor ezzel a felével fogom mutatni, mert ez a szebbik fele. Így mutatom fölülről is, tehát egy ilyen nagyon vegyes, kis kupacokba rakott virágok, kis mezei hangulat. Körbe-körbe karikába. Le fogom majd fotózni nektek, hogy meg tudjátok majd nézni, meg még ide a hiányzós palettákat fölrakom, majd keresek hozzá faanyagot, meg még lehet, hogy pingálgatok is rajta egy kicsit, még itt fölfuttatok valami kis növényzetet a falra, vagy még ilyesmi. Most azt néztem, hogy például az is jó lenne, hogyha lenne neki ugye ilyen kis, hol a közepeit, ilyen kis madárlécit, akár megfestve, akár csak így magába fölragasztva. Úgyhogy lehet még azért a magának házikon tovább dolgozni, illetve mondom, az is nagyon izgalmas, hogyha esetleg élő virággal ültetitek be, szerintem az is nagyon jó pofa, vagy kövi rózsákkal, vagy bármi ilyesmivel, csak ebben az esetben ugye a belsejét kezelni kell, illetve az alját is kezelni kell ugye mindenféleképpen, hogy ne menjen hamar tönkre. Na,
Nagyon szépen köszönöm, örülök neki, hogy így gondoljátok, illetve, hogy Erzsébet úgy gondolja, hogy szereti, amiket készítek. Hogyha elkészítitek, és felposztoljátok a Pentart oldalára, akkor, ahogy mondtam, annak én nagyon fogok örülni. Fogom lesni, hogy valaki neki áll-e és megcsinálja, akár kisebbe is egyébként. Régebben csináltam már hasonlót kisebb madárodóba, az ugye nem házikó volt, hanem madárodó. Az itt a Pentart oldalán azt hiszem talán posztként jelent meg egy pár éve, az is nagyon helyes, abban kövirózsák voltak, úgyhogy műkövirózsák, úgyhogy azt a verziót is vissza lehet keresni, és esetleg el lehet készíteni. Ott magát a házikót ugye nem én készítettem, hiszen az egy kész madárodó volt, csak kivágtam a tetejét, illetve készítettem ennek olyan verzióját is, ahol 3 madárodó van egymás mellett, ugye, és akkor annak keretet fúrtam, faragtam hozzá, és azt bizony élő kövirózsákkal csináltam meg, az még mindig megvan. Ez is egy pentás poszt volt korábban, de gondoltam, hogy most egy kicsit ilyen nagyobb verzióba, picit tovább dolgozva is, hát ha izgalmas lesz. Na, hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok, velem tartottatok. Még egyszer elnézést kérek, hogy múlt héten elmaradt a beígért élő. Ígérem, többet ilyen nem fordul elő, vagy hát legalábbis nagyon igyekszem, hogy ne forduljon elő, de igen, hát a rehabasz kivett belőlem nagyon sokat, úgyhogy azt se tudtam, hogy milyen nap van, meg hogy fiú vagyok-e, vagy lány, úgyhogy de majd most már azért edzettebb vagyok, most már belejöttem, úgyhogy most már nincs izomlázam, meg hasonlók, úgyhogy most már jobban vagyok szellemileg, és talán jobban oda tudok koncentrálni. Úgyhogy igen, tehát még egyszer elnézést, hogy vártatok rám, és remélem, hogy azért ez az alkotás most kárpótolt titeket, akik fölöslegesen vártak rám a múlt héten, és remélem, hogy a következő videó alkalmával is majd velem tartotok. Puszi nektek, és nagyon szép estét kívánok, jó alkotást! Sziasztok!